Na, helóztok, én Cirmi vagyok, és ez itt egy bejelentő videó lenne. Át is adom a szót Csikinek. Na, helóztok! Most kis cica. Na, helóztok, én Csiki vagyok, és ez itt ugye, ahogy mondta Cirmi, egy bejelentő videó lenne, ahol azt szeretném nektek bejelenteni, hogy ezen a csatornán abban hagyom a videózást. Csináltam egy új csatornát, az a neve, hogy Samat 010, iratkozzatok fel. Csináltam 2 videót, ugye az intromat meg ezt csináltam egy videót, csak így gyorsba, valami legyen már rajta. Arra a 2-re legyetek szívesek dobni egy lájkot, és iratkozzatok fel Samatra. És most egy picikét ajánlani is fogok videósokat, nem olyan nagy videósokat, mert azokról már biztos fel vagytok, mint Lucky, Benny Poma, Nessai, és még sok mások, Zsédav, Tazi is, mindenki. Itt igazából inkább Húkaszázat ajánlom, Clyde, és Tamko 19-et, akit ti szerintem legtöbben ismertek. Otto is ott van. Látod, hogy nem ő volt. Lehet, hogy a széket mutattam, de ott van. És igazából ez csak egy ilyen kis rövid videó lett volna. Ha tetszett, dobjatok rá egy lájkot, és persze ezt, hogy iratkozzatok fel rám, ezt úgy értem, hogy Samatra, azaz rám, hogy csatornámra. Legyetek szívesek feliratkozni. Na, szevasztok!